A vár mellett Krakkó ősi része is gyönyörű. A sétáló utcák, a régi templomok mind-mind azt mutatják, egy turisztikailag aktív településen vagyunk. A turizmus mutatja az a sok mutatványos is, akik bár nem szeretik, a filmezik őket maximum pénzért, lopva azonban le lehet őket kapni. A Posztócsarnok bazársorával ugyancsak a turisták kedvelt helyszíne. Este fáradtan, de elégedetten tértünk meg szállásunkról, hogy ott az igazi lengyel vendéglátás minden pozitívumát kiélvezhessük.